Most értem haza egy zsúfolt nap után, és nagyon éhes vagyok. És nem fogok megint szendvicset enni. Na jó, ugye nem gondoltad, hogy magában eszem a sültököt. Ez a tészta 2 percig fő, aztán 3 percig pihen. Kérdezed, miért ilyen a színe? Hát a kápia paprikától. A brutál mennyiségű kápia paprikától. Csinálok hozzá valamit, ami legalább annyira menő, mint gyors. Savanyított lila hagyma, a gyors verzió. Mert minden, ami egyszerben úszik, hirtelen sokkal jobban néz ki. Főleg, ha nem te vagy az. Azt tudtad, hogy a padlizsán pörc az új szalonna? Kívül ropog, belül puha, és közben próbál úgy tenni, mintha nem lenne olajfüggő. Pedig az. Akkor jó a serpenyő hőmérséklete, ha úgy pirul, mint én a napon augusztusban. A sültököket csak krémesre turmixolom egy kis sóval, fokhagymaporral és növényitallal, de amúgy vízzel is totál jó lesz. Most figyelj! És tessék, 20 perc, nulla stressz, semmi szendvics, csak krém, füstös ízek, meg egy kis nem hiszem el, hogy ezt én csináltam érzés. Színes, gyors, zseniális, mint én. Ha te is át akarod élni, akkor figyeld az oldalt, mert hamarosan nyerhetsz egy Óföld Áki tésztacsomagot.